Köszöntöm nézőinket, a Telena magazint látják, Bence Péter vagyok. Nézzük, miről szól mai adásunk. Az elmúlt évet értékelte a tolnai német önkormányzat. Amatőr kiállítást szerveztek a Magházban. Ferences Kolostor templom, dohányraktár is volt a zeneiskola épülete. Népfőiskolai képzés zajlik Mözsön. Megtartotta éves közmeghallgatását a tolnai német önkormányzat. A résztvevők meghallgatták az elmúlt esztendőről szóló beszámolót. Az idei év legfontosabb feladata a német alkotóház felújítása lesz. Az önkormányzat továbbá támogatást nyújt a német kultúra ápolását végző civil szervezetek számára. Bár a programterv idejében elkészült, az első fél év gyakorlatilag a semmibe veszett, hiszen a koronavírus járvány lehetetlenné tette a lebonyolítást, mondta Fülöp Monika, a tolnai német önkormányzat elnöke évértékelő beszédében. Ettől függetlenül, hogy a járványhelyzetben rendezvényeket nem tarthattunk, azért nem tétlenkedtünk. A háttérben akkor is dolgoztunk. Ugye januárban megterveztük az egész évünket, aztán a húsvétkor, illetve a Trachtag hetében a Facebookon a diákoknak, illetve a tanulóknak egy ilyen internetes versenyt hirdettünk, hagyományteremtő szándékkal, tehát a későbbiekben is szeretnénk majd ilyen játékokra hívni a gyerekeket, akik a nemzetiség iránt egy kicsit elkötelezettek. Mindez nem jelenti azt, hogy a nemzetiségi hagyományok megélését és programokat kiváltanák a világháló gyűjtotta lehetőségekkel. Ez csak egyfajta különlegesség, szélesítik a hozzáférés lehetőségét, mondta az elnök. Az év folyamán megjelent a Mi svábok című könyv, melyben néhány fejezetében szó esik a tolnai és mözsi svábság életéről. Ez is egy gyűjtőmunkát végeztünk, fényképeket, illetve szövegeket írtunk, és így lehetőséget adtunk arra, hogy Tolna és Mözs megjelenjen ebben a könyvben, tehát megjelenik benne, hogy az itteni svábok hogyan élnek, és mivel dolgoznak, illetve mi maradt még fent a hagyományaikból, kultúrájukból. Június 26-án rendeztünk, illetve szerveztünk a Mözsi templomban egy német nyelvű szentmisét. Ez a templomnak a búcsúnapja is, úgyhogy ezért szerveztük erre a napra. Szeptember 24-én tartottunk a Dunaparton egy őszi térzenét, ahol a Roger Schilling paksi fúvószenekar játszott egy órán keresztül. Közel 100 hallgatója volt a koncertnek, ami nagyon jól sikerült. A helyi németség számára már kikövezett az út, mondja az elnök. Azok az irányvonalak, amelyek mentén működni akarunk, az önkormányzat első ciklusa óta meghatározottak. Mi ezeket igyekszünk tovább vinni ebben a ciklusban is, és az idei évet is már úgy építettük föl, az újításainkat megtartottuk, tehát így a Nemzetiségi Napon át tudtuk adni a Tolnaváros Németségéért díjat. Azért fontos, hogy a németségért, illetve a nemzetiségért tevő magánszemélyeket, pedagógusokat vagy tanulóknak a munkáját el tudjuk ismerni, és ezt nyilvánossá tudjuk tenni, hogy kik azok, akik tesznek a Tolna és Mözsi Németségért. Presztízs érdeke biztosan, hogy van. A pedagógusoknak ez egy nagyon nagy elismerés a visszajelzésekből. Tavaly Buher Erika kapta meg, az idén Veresné Hárfai Aranka, és mind a ketten nagyon nagy elismerésként nyilatkoztak. Az önkormányzat legnagyobb terve a jövőre nézve az alkotóház építésének befejezése. Nyilászárókat már ki tudtuk cserélni, de további munkálatok várnak ránk, ehhez további támogatásokra pályázunk, és nagyon remélem, hogy a következő év azért egy nagyobb lépést tudunk tenni majd a felújításban, és a legnagyobb álmunk az, hogy jövőre birtokba is vehessük az alkotóházat. Ezen kívül szeretnénk megtartani és továbbvinni, hogy például az iskoláknak jutalomkönyveket tudunk finanszírozni, hogy egyedi kérelmeket tudunk támogatni, illetve a civil szervezeteket továbbra is támogatni kívánjuk. Az önkormányzat, a civil szféra, ebben az egyesületek, a nemzetiségi kultúra terjesztését vállaló alapítványok, iskolai kezdeményezések, valamint az egyedi kérelmek támogatására 900 ezer forintot osztott szét. Amatőr művészeti kiállítást szerveztek Tolnán a Magházban. Az Aliszka Amatőr Árt művészeti baráti kör tagjainak sokszínű alkotásai megtekinthetőek november 29-ig. A kiállított darabok között festményeket, pirográfiákat, hímzéseket és fafaragásokat is megcsodálhatnak az érdeklődők. A kiállítás megnyitón előadó művészek is bemutathatták tehetségüket.
megkosztított, megtörölgette a bicskáját, azt mondja, na jó van, menjek haza, s ebédenek. Házi asszony úgy búcsúztatta, tudja mit, Gergébá? Máskor folyjon otthon, s Fazekas Lázár székely anekdotákat mesél a közönségnek. Többek között ő is tagja az Aliszka Amatőr Art művészeti baráti körnek. Fazekas Lázár nem csak a székely meséivel színesíti a művészeti társaság palettáját, hanem fafaragásaival, illetve szarvasmarha szarvából készült bikahívó kürtjeivel is. A kiállításra egy embernagyságú fából faragott medvét hozott. Maci egy gesztenyafából készült, a lengyeli óvodába voltak nagyon öreg fák, még grófi időből maradtak meg, és hát sajnos kiöregedtek a fák, veszélyeztették volna a gyerekeket, ott játszanak alatt, ahol mukozók ott vannak, ott voltak a nagy fák alatt, kivágták a fákat, és nem akartam, hogy az enyészeté legyen ez az egész, és akkor megkértem a polgármestert, hogy adjon nekem belőle, és akkor faragtam Macit, illetve hát két Macit, párba vannak, meg egy kicsit is, és a falunak faragtam egy betlehemes garnitúrát. Embernagyságúak, úgyhogy marad valami az utókornak ezekből a fákból. A fa és csontfaragás mellett szívesen mesél székely anekdotákat is közönség előtt. Kicsi gyermekkorom óta szerettem hallgatni, illetve mondogatni is az anekdotákat. Nagybátyáimtól, nagynénémtől hallottam először, aztán elkezdtem gyűjtögetni, és később előadtam nagy közönség előtt is. Aztán 86-ban akkor volt egy országos verseny, ahol első helyezett lettem, aztán ez nagyon nagy lendületet adott. Később a feleségem benevezett egy kimitudra, illetve kettőre is. Több mint 10 000 emberből ott voltam az első között, és hát ez nagyon nagy lendületet adott, mert látom, hogy tetszik az embereknek, én nekem meg tetszik az, hogy vidíthatom, mert ha valakit kacagtatok, azt gyógyítom is, úgy gondolom. Rotkai Zsuzsanna, az Aliszka Amatőr Art Egyesület művészeti vezetője kiemelten fontosnak tartja ennek a kiállításnak a létrejöttét, hiszen a Covid miatt évek óta nem volt lehetőségük bemutatni a műveiket. Ő is számos alkotásával színesítette a tárlatot. Személy szerint én fafaragásokat, illetve pirográfiával foglalkozom az elmúlt évben, és ez a nagy szerelem nekem, úgyhogy főképpen pirográfiai alkotásokat hoztam. De hoztam részdomborítást és egy-két régebbi művemet is. Aliszka Amatőr Art művészeti baráti kör 2010-ben alakult azzal a céllal, hogy összefogja azokat, akik bármilyen művészeti alkotást létrehoznak. A társaság tagjai között megtalálhatóak szobrászok, festők, tárgykészítők, de régészek is, sőt lehetőséget adnak előadó művészeknek is arra, hogy bemutathassák a közönségnek tehetségüket. Az volt a fő szempontja a csoportnak, hogy ne csak az átlagos festői csoportok jöjjenek össze, hanem minden részét fölölelje a művészetnek. Tehát igaziból az Aliszka dalkörrel kiegészítettük a csapatunkat, és a művészeti dolgokon kívül költészettel, festészet, költészet és a zene az, ami általában összejön a kiállításainkon. A kiállítóink rendkívül sokszínűek, hiszen a bőr, a fa, az üveg, a gravírozás, a pirográfiai technikák, a festés, a szobrászat, minden előfordul a dolgainkban. Nevünk szerint amatőrök vagyunk, de abszolút jó értelemben kell ezt a szót használnunk. Tehát gyakorlatilag egyik tagunkat most a Magyar Tudományos Akadémia most avatta a tagjává,
tehát képzett képzőművészek vannak, de vannak köztünk kisgyerekek is. Balogh László azt is hozzátette, fontosnak tartják a tehetséges emberek felfedezését, képzését, amennyiben van rá igény. Kiemelten fontosnak gondolják azt is, hogy az amatőr előadó művészek a szervezeten keresztül kapjanak lehetőséget a bemutatkozásra, szereplésre. Most rövid reklám következik, majd egy várostörténeti kalandra hívjuk Önöket, melynek keretében a zeneiskola épületéről tudhatnak meg többet. Maradjanak velünk! Ismerjék meg a Tolnai Szent István Katolikus Gimnázium 2022-23-as tanévre tervezett képzési formáit. 6 évfolyamos osztályunkban. Emelt óraszámú angol vagy német nyelvi képzés. 4 évfolyamos képzésünkben emelt óraszámú angol vagy német nyelv. Továbbá választható humán, reál vagy sportspecifikáció. Az írásbeli felvételére való jelentkezés határideje december 3-a. Tolnai Szent István Katolikus Gimnázium. Remény és jövő. Jogosítványt szeretne? Kapcsoljon velünk turbofokozatra. Autós iskolánkban moped, motorkerékpár, személy és tergépkocsi, valamint nehéz pótkocsi kategóriában állunk rendelkezésre gyakorlott oktatókkal. Klimatizált tantermeinkben számítógépen zajlik a vizsgafelkészítés, de vállalunk távoktatást, e-learninget is az összes kategóriában. Részletfizetés lehetséges. 20 éves korig 25 000 forintig állami támogatás is igénybe vehető. Kapcsoljon velünk turbófokozatra, Turbóautós iskola Tolna, Deák Ferenc utca 5. Autója elromlott? Kötelező szervizre van szüksége, vagy csak ellenőriztetni járműve állapotát? Akkor keresse az Antal Service Kft-t, a Bosch Car Service hálózat partnerét. Autóját prémium minőségű Bosch alkatrészekkel javítjuk. Bosch Assistance szolgáltatásunk keretében meghibásodott járművét ingyenesen beszállíthatjuk. Vállalunk továbbá műszaki vizsgáztatást, eredetvizsgát, teljes körű számítógépes diagnosztizálást, gumijavítást, centírozást, benzines befecskendezők javítását, klímafeltöltést és javítást. Új szolgáltatásaink automata váltó olajszerviz professzionális átöblítéssel, üzemanyag és szívórendszer tisztítás, porlasztók bevizsgálása alacsony és magas nyomású rendszerekre. Gyors, precíz ügyintézéssel, helyszíni biztosításkötéssel, nagy szakértelemmel vár mindenkit az Antal Service Kft. Tolnán, a Szerelési utcában. Telefon 74-es körzet 540-703. Folytatjuk is a Telena magazint. Ferences kolostor, templom és dohányraktár. Mindössze néhány példa arra, hogy évszázadokkal ezelőtt milyen funkciókat töltött be Tolna egyik patinás épülete, mely napjainkban a Fusz János zeneiskolának és a Gesztenyéskert óvodának ad otthont. A következőkben az épület történetéről mesél Link Jürit helytörténész. Egy tolnai lakos számára sem ismeretlen a város szívében elhelyezkedő történelmi hangulatú épület, amelyben jelenleg egy óvoda és a helyi zeneiskola üzemel. Link Judit helytörténész többet magával kutatta fel az ingatlan múltját. Elmondta, egykor ferences kolostornak készült a létesítmény. Török, amikor kivonult Tolnáról, török kiűzése után egy teljesen elhagyott, lerombolt város maradt itt. Az 1680-as évekre már egy-két család visszaköltözött, illetve újak más tartományokból, más országokból is jöttek. Tehát egy nagyon-nagyon kevert lakosság lett Tolnán az 1680-as években. Viszont az egyházi életet megszervezni nem tudta se a Pécsi Egyházmegye, se a fehérvári prépostság, aki igényt tartott volna erre a területre, se a kincstár.
Így bosnyák ferences szerzetesek jöttek 1688-ban Tolnára, és úgy gondolták, hogy hát nekik való feladat ez, hogy megszervezni a vallási életet ebben a városban, ami teljesen kevert lakosság. A ferencesek nagyon egyszerű életet éltek, tehát tudtak beszélni a szegény emberek nyelvén, nagyon gyorsan befogadták őket, és ők megtelepedtek az akkor romos tolnai nagy templomba, és elkezdték építgetni. Aztán egy idő után az 1723-as években, 1723-ban úgy tudom pontosan, a pécsi egyházmegye is rájött, hogy hát azért neki ezt meg kellene, ezt az egyházi életet itt hivatalosan is szervezni, és plébánost küldött Tolnára. A 35 év munkája, amit ferencesek beleöltek ebbe a városba, nem múlt el nyomtalanul, tehát gyakorlatilag egy lelki életre kész, fogékony lakosságot talált itt a plébános, viszont sajnos a ferenceseknek a templomból, nagy templomból menniük kellett. Elfoglalták a Duna mellett lévő régi kis romtemplomot, és azt építették újra, hiszen tudni kell, a ferencesek azért ebben az építkezésben nagyon-nagyon jók voltak, nagyon szegény területen is nagyon sok mindent tudtak építeni. Az épület azonban leégett, így a ferencesek új területet kaptak Festetics gróftól. És kapták meg ezt a jelenlegi területet, ahol most ez az épület áll, valamint az előttünk lévő területet, ahol a parkoló van. Ez valamikor csatatér volt, és így is szerepel az iratokban, hogy a csatatér helyszínét kapták meg. Itt kezdtek elépítkezni. 1686-7-re nem lehet pontosan tudni, hogy mikor készült el. Az biztos, hogy a ferences rendet átszervezték Európa szerte, illetve Közép-Európában, és 1757-re, ha jól tudom, vagy 77-re, nem tudom pontosan, akkor a pesti ferencesekhez került a tolnai ferences közösség, és az 1780-as évekre felépült ez a zárda, és mellette a templom. Na most ebből nem sok minden látszik, mert ugye a templom eltűnt, viszont a zárda megvan, ennek is megvan a története. Második József rendelete alapján feloszlatták a szerzetes rendeket, és Tolnán is feloszlatták a ferences rendet. Utána eladták az épületet. Az 1800-as években egy báró vette meg a létesítményt, és a templommal együtt a továbbiakban dohányraktárnak használta. 1844-ben viszont volt egy hatalmas tűzvész Tolnán, ahol is az egész Posta utca, mai Festetics utca szinte leégett, és begyulladt ez a volt ferences templom és kolostor is, aminek következtében a hihetetlen mennyiségű dohány, ami ott fel volt halmozva, az ugye elkezdett égni, és nem lehetett eloltani. Napok múlva tudták csak eloltani, ennek az lett az eredménye, hogy olyan szinten átizottak és elporlattak a téglák, hogy semmi más nem lehetett csinálni, a templom résszel csak lebontani. Ezért ilyen csonka most ez a templom. Utána a területet kihasználva laktanya lett, huszár laktanya, lett az épület, ide építettek több részt. 1954-től ez gimnáziumként üzemelt, és utána a 90-es években, amikor eladták a gimnáziumot, 1990-es évekről beszélünk, és kikerült a gimnázium a volt laktanya területére, akkor lebontották a volt laktanya épületeket, viszont megmaradt a kolostor, és mindenki számára teljes szépségében látható lett. Jelen pillanatban ez a kolostor rész, ez a földszintjén egy óvodának, az emeletén egy zeneiskolának ad helyet. A helytörténész felkutatta az egykori kolostor berendezéseit is. Két dolgot tudtunk felfedezni. Kömlődön van az egyik kis harang, ezt le is fényképeztük, meg is van, és Várdombon van az ebédlő, kolostor ebédlőjének a falán lévő hatalmas festmény, ami az utolsó vacsorát ábrázolja.
A népfőiskolai képzés keretén belül számos előadásra és foglalkozásra kerül Sormozsön. Az oktatási forma lényege az, hogy olyan tudást adjon az érdeklődőknek, melyet mindennapi életükben tudnak használni. A hazai népfőiskolai mozgalom szinte kezdetektől szorosan összefonódott a honismereti törekvésekkel. Az agrárismeretek átadásán túl mindig is fontos volt a nemzeti kultúra, a történelmi hagyományok, a helyi értékek átadása a kurzuson résztvevő fiatalok számára. Emellett olyan ismeretekről is szó esik, melyeket felhasználhatnak mindennapi életükben. Azt képzeld el, hogy workshop keretében most jelen pillanatban porcelán ékszereket készítünk, ami itt látható a nyakamba, az is egy törött porcelán tányérból készült, és szakemberek segítségével nyakláncokat, gyűrűket, karkötőket, fülbevalókat készítünk egy nagyon-nagyon látványos program keretében. Meséli Tóth György, a Mözsi Népfőiskolai csoport vezetője. Gyakorlatilag a népfőiskoláknak van előzménye a két világháború közötti időszakban többnyire, de Mözsön, Tolnán és a környéken nem nagyon volt. Én, mint művelődés szervező próbáltam egy kis közösséget összehozni 2010-ben Mözsön, ami létre is jött, akkor még mint Mözsi Népfőiskola. Eleinte a település részen lévő civil szervezeteket szólítottam meg, és őket próbáltam bevonni az előadásokba, ehhez ők partnerek voltak. Gyakorlatilag 8-12 fővel indult 2010-ben, és most 13 év után elmondhatom, hogy már ilyen a fix létszámunk az ilyen 30 fő. Mindez előadás függő, hiszen volt már olyan program is, amikor 80 érdeklődőt számoltak. Gyakorlatilag a Tolna megyei népfőiskoláknak az a programja, hogy az tavaszi időszakig ismeretteljes előadásokat szerveznek különböző témában. Ezt a munkát a Tolna megyei Szabadművelődési és Népfőiskolai Társaság folyamatosan segíti. Gyakorlatilag, mint egy ernyő szervezet próbálja koordinálni és segítséget nyújtani a szervezeteknek. Jelen pillanatban 6 népfőiskolai társaság van a megyébe, ami hasonló tematika alapján működik. Gyakorlatilag nagyon-nagyon változatos témák vannak, és ezt mindenhol elmondhatom. Minden évfolyamban barangolunk az irodalom, a történelem, a különböző tudományok, orvoslás, fotózás, nem is tudom, művészetek, képzőművészet, akár növényvédelem, akár egy-egy úti beszámoló. Úgyhogy nagyon-nagyon színes programokat tudunk, vagy színes előadásokat tudunk megvalósítani. A cél az is, hogy a fiatalabb generáció része legyen a programoknak, éppen ezért például az energetikai korszerűsítés és hatékonyság témakörében is hallhattak már előadást az érdeklődők. Ez egy hiánypótló tevékenység a közművelődési feladatellátásban, hiszen mi részt veszünk az egész életen átszóló tanulás kiterjesztésében, gyakorlatilag mi egy informális képzésbe veszünk részt, felnőtt oktatásként is tekinthetünk erre, ahol életkortól nemre való tekintet nélkül bárki látogathatja ezeket az előadásokat, és nyilvánvalóan nagyon-nagyon sok ismerethez tud ezáltal hozzájutni. Gyakorlatilag ez a lényege a népfőiskolának. Most is folynak szakköreink, mégpedig egy workshop keretében ékszerkészítés és majd egy bútorfestés lesz, valamint ami még nagyon fontos, hogy lesz egy közösségi faültetési projekt. A polgármester asszonnyal, Aperszofer Ágesnál egyeztetve a Mözsi temetőnél fogunk fákat ültetni, facsemetéket. És emellett számos előadás előkészítése is zajlik. Az persze kérdés, hogy ebből a koronavírus járvány mit enged megvalósítani, tette hozzá Tóth Györgyi. Köszönöm, hogy minket választottak az elmúlt percekben, viszontlátásra!